A 80-as években én úgy vettem észre, azt vettem észre, hogy amikor a munkám során a minőséget fontosabbnak tartottam, mint egyéb szempontokat, amit nyilván hátulról diktáltak, és bizonyos emberek érvényesíteni akartak, akkor ott ütköztem. Tehát 84-ben majdnem kirúgtak az egyetemről egy ilyen dolog miatt, részleteket nem mondom el, és az akkori rektorhelyettessel most találkoztam valahol egy vacsorán, és azt mondja, hogy hát megdöbbentő volt, hogy kiadták az utasítást, hogy Odor Lászlót el kell távolítani az egyetemről, és behívtunk, és te olyan beszédet mondtál, ott tölt az egyetem vezetése, én nem tudtam, hogy ki akarnak rúgni, hanem elmondtam nagyjából azt, hogy a helyzet úgy áll, hogy mi, akik nem vagyunk párttagok, és nem vagyunk ívei a rendszernek, mi a minőséghez ragaszkodván fönntartjuk a rendszert, úgyhogy ti pedig, akik minőségtelenségeket követtek el sorba, tönkre fogjátok tenni.